Sziasztok! Megnézzük, hogy mi újság a szeretett személlyel, mit lehet tudni az ő jelenlegi helyzetéről, mit tudhatunk meg, mi van ezzel a szeretett kedvessel, hogy van ő. Megnézzük, lássuk, hogy milyen gondolatai, érzései vannak, általában irányotokban, hogy van ő most, mit tudhatunk meg róla. Mit tudhatunk meg erről a szeretett személyről? Úgy látom, hogy ő most éppen nagyon mély merülésben van. Magába merül, a lelkébe, a hitébe, teljesen olyan, mintha teljesen az égiek felé fordult volna, vagy legalábbis nem a hétköznapi dolgokat figyelni, hanem elkezdett magába fordulni, vagy magába elemezni, és a többit az csak ilyen robotüzemmódban végzi. Ugyanakkor pedig itt van ez a félelem, de akkor megkérdezzük, hogy mit jelent itt ez a félelem. Mi ez a félelem itt? Megnézzük, hogy mi ez a félelem. Mitől fél ez a személy? Mi az, amitől ő fél? Hoppá! Hát elmondom, attól fél, hogy fél újrakezdeni, vagy magasabb szintre emelni a kettőtök kapcsolatát, mert olyan kétségek vannak benne, hogy azt hiszi, hogy amiről beszéltetek, az nem igaz, és hogyha te például valami olyan oldalát ismered meg, amiről ő esetleg eddig nem tett szó említést, nem beszélt róla, akkor te kidobod, és akkor mehet ahova akar. Szóval ez a félelem motoszkál benne, láthatólag nagyon erősen. Na, még megnézzük, hogy mi itt ez a hűség. Hát nem biztos, hogy túl jó anyagi körülmények között van, vagy legalábbis, ha úgy is van, nem tekinti egy örök állapotnak, hanem ott van benne valahol mélyen, a tudata mélyén a bizonytalanság, az, hogy vajon meddig tart ez mármint a biztonsági vágya, a biztonságra való vágya az nagyon elbizonytalanítja időnként, és ez ott van kitartóan benne. Úgyhogy ezért is van itt ez a veled kapcsolatos félelme, hogy mi van, hogyha te egyszerűen meggondolod magad, és akkor ő összerakja az ő életét mondjuk fejben, és akkor te meg egyszer csak azt mondod, hogy bocsi, mégse ezt gondoltam, mert ő valami olyat mutatott, amiről nem volt előre szó, és akkor ő ott találja magát mondjuk két szék közül a pad alatt, vagy az utcán, vagy szóval, hogy ettől fél. Erre vár garanciát, azt hiszem. És így már érthető ez, hogy miért fordul annyira az égiek felé, mert hogy tulajdonképpen minden párkapcsolatban ez a bizonytalanság, ez ott van.
akármilyen párkapcsolatot kezdünk el, nincsen sose garancia arra, hogy az életünk végéig tart. Bízni kell a másikban. Bízni kell abban, hogy nem reagál úgy a dolgokra, hogy ilyen eredménye legyen. Na persze, ahhoz nekem is úgy kell viselkedni. És itt most ezt látom, hogy ő ezeket a lehetséges negatív verziókat gondolja végig a fejében, vagy éli meg végig a fejében, és ehhez kér isteni segítséget, vagy hát mindegy, hogy minek nevezem. A lényeg az, hogy valami külső, nagyobb erőnek a ráhatását. Na megnézzük akkor, hogy egyébként milyen gondolatai vannak ennek a szeretett személynek a nézővel kapcsolatosan. Egyébként milyen gondolatai vannak a nézővel kapcsolatosan, milyen gondolatok járnak a fejében, mit gondol a nézőről, milyen gondolatai vannak. Sok a gondolata, sokat gondolkodik, szinte belebetegszik, már annyit agyal rajta, hogy az ő reményei hogyan teljesülhetnének, és akkor itt megint arra térek vissza, amit az előbb mondtam, hogy hogyan kaphatna ő garanciát arra, amire nem lehet garanciát kapni, hogy itt ez egy tökéletesen jól működő párkapcsolat lesz köztetek. Tehát, hogy ő erre gondol állandóan. Na nézzük még itt a gondolatról, mit tudhatunk meg, mi az, amit ezzel kapcsolatosan megtudhatunk. Milyen gondolatai vannak. Megint ugyanaz a téma, mint az előbb, tehát nem véletlenül mondtam ott az előbb, hogy rólad szólt az a gondolatmenet, hogy mi van akkor, ha te meggondolod magad, mi van akkor, hogyha például nem lesz elég anyagiak, és akkor emiatt háború lesz, mármint köztetek, hanem hogy ez hogyan fogja te reagálni, hogyan ő, és ez tulajdonképpen ez nagyon leköti az ő gondolatát. Na nézzük még a betegséget. Ó, hát itt ez a szegény ember, ez hát itt, hát teljesen. Hát ez most nagyon, ez az ember, ez most nagyon olyan állapotban van, hogy tervez veled, de konkrétan, szóval, hogy így nagyon mélyreható tervei vannak, és nagyon alaposan átgondolja azt, hogy mit lehet idézőjelben mit lehet veled kezdeni, és minden lehetséges dolgot így végigvesz. Tudjátok, amikor így agyalunk, és magunkban rengeteg párbeszédet lefolytatunk, elképzeljük, hogy ha együtt leszünk, akkor mi történik, és akkor mindjárt, és ő most egy olyan periódusban van, hogy akkor, és akkor ő most nem fog tetszeni neki ez a szokásom, és akkor ő ott akar hagyni emiatt, vagy nem fog neki tetszeni, hogy én ennyit iszok, és akkor ő emiatt ki fog dobni, és akkor mi lesz? Akkor már nem lesz többé találkozás, de hogyha ezt én nem így csinálom, szóval ilyen végtelen agyalásokat látok itt veled kapcsolatosan. Ugyanakkor, hogyha ezt a pozitív oldalról akarom megközelíteni, az azt jelenti, hogy nagyon komoly tervei vannak veled kapcsolatosan, de még az agyalás fázisában van, amikor ő még ésszel próbálja a kettőtök kapcsolatát megtervezni, de ugye azt is kérdeztük, hogy mit gondol róla, tehát itt
azokat a gondolatait látjuk, hogy ő benne a fejében, az elméjében milyen filmek játszódnak le, és annak milyen kimenetele van, de te vagy a végén az ő gondolatmenetének, és az, hogy ha ennek az lehet a következménye, hogy nem találkozunk többet, és az meg nem szeretné. Tehát megnézzük akkor, hogy ezen túl is megtudhatunk-e még valamit az ő érzéseiről, mert láthatóan itt gondolatban ő sok mindent lejátszik, sok verziót, sok filmet leforgat a fejében, de mit érez mindeközben? Mi az, amit erről megtudhatunk? Mit tudhatunk meg az ő érzéseiről, a néző iránt? Hogyan érez ez a szeretett kedves? Milyen érzései vannak? Milyen érzések vannak benne? A néző iránt, mit érez iránta? Azt látom, hogy nagyon-nagyon érzései vannak. Szépek, jók, olyan szinten szépek, jók, hogy talán túlzásba is viszi, nem is kicsit, hanem nagyon ezeket az érzéseket, mert hogy itt azért azt látszik, hogy ez mondjuk mondanám azt, hogy ilyen lelkitársi mélységű kapcsolódás. Tehát, hogy ő úgy érzi, hogy minden olyan szép és rózsaszín veled. Tehát így ezt jelenti itt ez a két lap. Ebből azt látszik, hogy ő tényleg ilyen rózsaszín álomnak éli meg a veled való kapcsolódást. Nézzük a betegséget, hogy mit tudhatunk meg itt a betegségről. Hát itt azért megjelenik az is, még az utazásra kérdezek rá, mielőtt ezt elmondom. Az utazásra is rákérdezek, hogy mit jelent itt az utazás. Hogy mennyire konkrét, vagy csak az ő képzelete, mert ugye az előbb is a képzeletet láttuk, és itt, hogy mennyire konkrét ezek a dolgok, mert az utazás viszont a konkrét dologra utalhat. És itt a konkrét dologban annyiban van, hogy úgy gondolja, hogy bár ez a rózsaszín, úgy érzi, inkább így mondom, hogy ez a rózsaszín köddel érez irántad, tehát hogy így minden tökéletes veled, vagy melletted, hatalmas érzés, nem, szenvedéllyel van a találkozásaitok során is, viszont olyan, minthogyha ő neki ahhoz, hogy veled tudjon egyesülni, vagy veled tudjon kapcsolódni, ahhoz neki nagyon nagy változásokat kellene magában megélnie, átalakítania, és olyan, minthogyha hirtelen ráébredt volna így ugye az előbb láttuk, hogy mennyi minden filmet leforgat, és mennyi szenáriót, mennyi változatot elképzel, és mindeközben ráébredhetett volna, hogy húha, de hát ezekhez, ha ezt ő el akarja kerülni, akkor ő neki egy csomó mindent meg kell változtatni, a gyökereitől kezdve. És itt ez az érzések
szintjén is megjelenik már, amíg itt a hamisságra kérdezek rá, hogy ez mit jelent. Ez mit jelent itt a hamisság? Igen, az előbb a gondolatoknál is megjelent már ez, hogy, és ott mondtam, hogy vajon te mit szólnál bizonyos szokásaihoz, hogy azt te hogyan értelmeznéd, és ott ugye azzal kapcsolatosan jelent meg az, hogy ha te meg tudnád, akkor hátat fordítanál neki, kiraknád a szűrét, és azt ő nem tudná hogyan kezelni. Itt viszont ugye megint csak megmutatkozik, hogy azt végig gondolja. Végig gondolja, hogy nem viselkedhet úgy, mint ahogy a múltban, hogy ott neki változtatni kell, vagy a múltban ezek miatt, a dolgok miatt ő neki mennyi problémája adódott. Mindenképpen ez azt mutatja nekem, hogy ő benne, mint ahogy az előbb is mondtam, hogy nem olyan szépnek tűnik, de már maga az, hogy ő ilyen terveket forgat a fejében, tehát hogy ilyen mélységig foglalkozik a kettőtök kapcsolatával, veled egyáltalán. És úgy bár nem jelenik meg itt se a szerelemlapja, semmi olyan utalás nincsen, hogy itt ilyen nagy love story lenne, és mégis azt mondom, hogy ez egy magasabb fokú érzelmeket érző ember, akit itt látunk. Úgyhogy én azt mondanám, hogy nyugodt légy, vagy legyél nyugodt, mert ez az ember nagyon is oda van érted, hogyha ő komolyan foglalkozik a kettőtök kapcsolatával. Na de akkor megnézzük, hogy hogyan alakul a következő néhány nap, mire lehet számítani, a néző mire számíthat ettől a személytől a következő néhány napban, egy hétben, hogyan alakul az ő kapcsolatuk, mire számíthat a néző ettől a szeretett személytől, mire számíthat tőle, mire számíthat tőle a következő néhány napban. És még egyet kérek itt. Lehetséges, hogy beszélni fogtok. A beszélgetés talán újszerű lesz. Még azt is megkockáztatom, hogy egyeseknél fog ezekről a dolgokról beszélni, amit itt láttunk. Nézzük az akadályt. És nem biztos, hogy arról fog beszélni, hogy ha végig gondoltam az egészet, és akkor azt gondoltam, hogy akkor, ha így csináljuk, akkor ki tudjuk kerülni az akadályt. Hát nem. Nem inkább arról fog beszélni, hogy végig gondoltam, még csak ezt sem fogja mondani, hanem hát én arra jutottam, hogy ha ezt csinálnám, akkor azt te rosszul élnéd meg. Tehát ő elmondaná a saját filmjének a végét, amire ő jutott. És nem mondaná el az előzményeket, ezt azt hiszem, hogy nagyon gyakran mindenki eljátsza, nők és férfiak egyaránt, de inkább a nők jellemző, a férfiak sokkal inkább jellemzően vannak a jelenben, és nem annyira agyalósak. Itt kivéve, itt a nagy lépésre szánja, vagy készülődik ez a személy, de a nőknél ez kifejezetten jellemző, hogy végigfutják a maguk párbeszédjét, az kis filmjüket, és akkor megállapítják, hogy biztos, hogy veszekedés van, és akkor az valódi találkozásnál már ebből a pozícióból indul ki, mint hogyha az megtörtént volna, pedig valójában nem. De itt most olyan, mint hogyha ez a személy pontosan ugyanígy viselkedne, és itt azt látom, hogy itt az akadályként azt éli meg, hogy
te rosszul reagálsz, de még azt sem tudod, hogy mire. Na nézzük még ezt a félelmet. Mi az a félelem? Megint, ami az előbb is kijött, hogy ő neki, ha ő feladja azokat a mélyen gyökerező elveit, hogy akkor mi vár rá, az a bizonytalansága, erre lehet mondani azt, hogy ugrani kell, amint a bolond lapja a taróban, hogy gyakran elérkezünk az életszakaszunkba egy olyan állapothoz, amikor nem tudjuk, hogy mi vár ránk, de mégis ugrani kell. Ilyen körbe gondoljuk, mint ahogy itt is láttuk, hogy ő is végig gondolt mindenféle dolgot, nem jutott eredményre, és az eredmény az, hogy ugrani kell, de fél. Ugyanakkor meg ott vagy te, hogy megújítás, a kapcsolat megújulása, a kommunikáció, az gyermekre kérnék szépen, hogy ez mit jelent, ez a megújulás. Lehetséges, hogy értékesebbnek éli meg majd a kettőtök kapcsolatát, értékesebbnek érzi azt, mint korábban, és nem akarja már figyelmen kívül hagyni azt, hogy itt fontos szerepe van a kettőtök kapcsolatában az érzéseknek. Nem biztos, hogy ezt így kimondja, de itt megint arra emlékeztetek mindenkit, hogy kettőn áll a vásár, és ha valaki nem beszél, az azt jelenti, hogy én nem jól kérdezem. És akkor, ha én azt szeretném, hogy a másik beszéljen, akkor nekem kell megtanulnom másképp. És ha valaki azt gondolja, hogy miért pont én tanuljak, akkor miért pont ilyen embert akarsz? Erre ez a válasz. Akkor miért várod te pont tőle azt, hogy ő beszéljen? Szóval ezért mondom, kettőn áll a vásár. Itt van sok minden, amiről beszélhetne, de rajtad múlik az, hogy mit tudsz úgy kiszedni belőle, úgy kihozni belőle, inkább így mondom, hogy ő önként és örömmel ossza meg veled ezeket a gondolatokat, érzéseket, amiket itt láttunk, hogy kapjál visszacsatolást tőle is, és ne csak ebből lássad, mert ha itt, amit erről mondok, ez egy kollektív, ez nem minden egyes személyre igaz, de ehhez célszerű megtanulni úgy kommunikálni a másik nem, tehát aki ez a szeretett személlyel, hogy bízzon benned annyira, hogy elmerje mondani, hogy milyen nehézségekkel küzd. Ugyanis a hosszú távú kapcsolat alapja az, hogy bízunk a másikban, és megosztom vele a gondolataimat, a problémáimat. Ha ez nincs meg, akkor abban nem lesz hosszú távú kapcsolat. Ezért is mondom mindig azt, hogy célszerű megtanulni, változtatni az eddigi sémánkon, mintánkon, hogy hogyan viszonyultunk a másikhoz, és nem azt mondani, hogy ő nem beszél velem, annak oka van, és méghozzá bennem van az oka, hogy miért nem nyílik meg nekem. Ezt érdemes figyelembe venni. Úgyhogy ez nagyon szép következő időszakot mutatnak ezek a lapok, de rajtunk is múlik, hogy ez így alakul. Köszönöm, hogy itt vagytok, és megnézitek. Köszönöm a lájkot, a feliratkozásokat, a kommenteket. Mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!